Sziasztok, Szecsi vagyok, és ez itt a GFF. Ma egy kicsit újabb játékot fogok nektek bemutatni. Vagyis számomra új, mert még nem igazán játszottam vele annyira mostanában. Ez nem más, mint a Mafia. Ez egy 2002-es játék, ami igazándiból meg tudja cáfolni a régi játékokra való elképzeléseimet. Ezt a játékot az Illusion Softwares csinálta annak idején, és a Gathering Developer, a Good Games és a Take-Two Company adta ki. Még CD-s játék, 3 CD-s játék, tehát azért észrevehető nekifutásból ennyi a tok. Ugye a megszokott fekete CD-s játok, de ez nem az. A játéknak annyi a sztoria, hogy az 1930-as évekbeli városba megyünk vissza, ez a Lost Heaven nevezetű város, méghozzá június 13-án kezdődik a játék. Hihetetlen játékélményt ígér, tehát hogy 60 autó, amit elköthetünk, vezethetünk és elraktározhatunk, megoldjuk, tehát nincs ezzel probléma. Can I join you? És 16-os karika van rajta, a verekedés és káromkodás található benne, a játéknak a javasolt hardvere, ugye a gépigény, amit kér az igazándiból az, hogy találj egy fűnyírót, kössél rá egy monitort, meg egy billentyűzetet és egy egeret, és tökéletesen fog rajta futni full grafikán. Tehát ez a 700 MHz Pentium 3-as vagy AMD processzor, de ez a javasolt, ha ez megvan onnantól, ugye promódon megy a játék, meg ilyen 128 MB RAM, tehát nem kell attól félni, hogy ez nem fog elmenni, viszont maga a játékélmény sokkal többet is kérhetne. Tehát ez még szerintem akkor is működne, ha Jávával írták volna meg a játékot. Tehát olyan szinten. Mit tudnék még róla elmondani? Taxisofőrként kezdünk és szépen lassan beleolvadunk a Mafia életébe. A videókat nem mutatom végig, mert rettentő hosszúak. A sztoria hihetetlenül jó. Ugye itt írja is, hogy 1930 ősze. A videók nagyon jók. Tehát rettentő módon be tudják mutatni a sztorit, és nagyon-nagyon szépek. De nagyon hosszúak, úgyhogy inkább el is kezdem. Első küldetésünk, találtunk ki a Mafia tagot, és le kell rázni a rossz fiúkat. Hű meg ha. Nézd meg, éljövök itt a főútvonalon, és partner eredetli. Tehát, hogy nyomják nekem a szöveget. Nyom már a gázpedált, azért van meg, mit tudom én? Úgyhogy, ha sikerül úgy mennünk, akkor igazán, hogy a sérülés mentesen le tudjuk őket rázni. Azt is elkaptuk. Jó van, szerintem most szoktam tönni az autót. Lehet néha hallani egy kis puppugást. Az a laza kis puppugás. Az nem más, mint a kerékbe való 8-as belerakása utáni hang. Úgyhogy olyan gyorsan nem ajánlott menni, lehet, tehát ennek az autónak is majdnem el tudja érni a 100 km per, vagy a 100 mérföld per órát. Igen, szerintem most tették totálisan tönkre azt az autót. Azért nem ajánlott gyorsan menni, mert az autónak olyan virsligumjai vannak, hogy egyszerűen kezelhetetlen. Tehát ha autós üldözésről van szó, inkább tartsuk be a szabályokat, és próbáljuk meg összetörni az ellenségnek az autóját. A bal alsó sarokban lehet látni a saját életünket, valamint utasaink életét. A jobb felső sarokban lehet látni az időkorlátozást. F5-öt megnyomjuk, akkor be tudunk rakni egy sebességkorlátot, akkor nem csúszkál az autó, viszont rettentően lassúak leszünk és unalmas lesz a játék. A jobb alsó sarokban a kilométer órától a mérföld, vagy a fordulatszámmérőig minden megtalálható, valamint egy benzinszintmérő, ami folyamatosan változik, tehát elfogy az üzemanyag és megáll az autó. Olyankor még próbál ráindítgatni, de eredménytelenül. Városban kettesnél több a falkon erre nem igazán kell menni, ez a falkon erre még most én vagyok. Nem igazán éri meg menni, mert még az 50-nel tud haladni, viszont mondom, hogy virsnik még, tehát ez véres kanyar bevétele közepette teljes mértékben ki van csukva, hogy egyáltalán kanyarodni tudjunk vele. Úgyhogy itt szépen kihúzzuk az 50 mérföld per órát, ugye az egy olyan 75
km per óra, 70 vagy 50 mérföld per óra, többen véletlenül sem tud menni kettesben, viszont ugye még van rajta egy harmadik és negyedik sebesség, amit ki lehet használni, csak nem éri meg. De egy próbát megér. Úgyhogy semmi probléma, már alig akar gyorsulni az autó, de most már tudja, hogy a 8-as van a kerekében valahol. Viszont a benzin szintmérőm az elég derekesen lecsökkent, úgyhogy nagy valószínűséggel kilukadt a tank. Úgyhogy eddig még nem ennyi benzinünk volt. Vagy az egy ilyen törésmérő? Az is lehet, hogy az csak egy ilyen törésmérő és nem benzin szintmérő. Sőt, szerintem szinte 100%, hogy az. Igen, az tudja, hogy törésmérő, hogy most már pirosban vagyunk, és most már óvatosan vezessünk. Menjél már, még kell 30-al menni a városon belül. És utána elkönyörödik hirtelen balra, ne igen balra. Úgyhogy... az irányítása panasz nem lehet. Nekem kifejezetten tetszik. Egyszerű, működő. Tehát nem az, hogy nyomom a gombot és pillanatokon belül kopra be van fordítva a kormány és nyákásan volna a vödörtakonyban, hanem tényleg fordítja a kormány szépen igényesen, hogy normálisan forduljon az autó. Itt nagyon megköszönik, hogy elvittük őket, meg mit tudom én, és akkor kapunk munkát, de még egyelőre nem fogadjuk el, mert taxisofőrként dolgozunk. Úgyhogy ezt most itt egy kicsit be is mutatom. Van 5 kuncsaftunk, ezt az 5 kuncsaftot el kell szállítanunk adott helyekre. És hogyha megvan, akkor igazából onnantól jönnek a normálisabb küldetések. Itt már az előző küldetéssel szemben be kell tartani az összes forgalmi szabályt, mert ha nem tartjuk be, jön a rendőrtlen bírságból, vagy esetleg ha olyat teszünk lesittel. De ha mondjuk embert gázolunk el, akkor jég a küldetésnek, mert akkor az utasunk el kell tisztítni. Ilyenek is vannak, kiszáll az autóból az út közepén is pont. Szépen veszük itt a kanyart. Oké, sikerül, lepörgetjük az autót, jobban fog menni, furcsa volt. Kihitte, ha úgy. Vannak kinyíló hidak, hihetetlenül részletgazdag tájak vannak, tehát azért ez egy lassan 13 éves játéktól, azért nem egy mindennapos dolog. A térkép részletes, tehát fontosabb dolgokat mutatja, csak azt, ami kell, semmi mást. Úgyhogy hát itt lehet látni, hogy azért egy elég széles táj van. Ha jól emlékszem, úgy írta, következőnél, úgy írja, hogy mennyi? 12 négyzetkilométer? Igen, 12 négyzetmérföldes városban flangálhatunk. Úgyhogy azért ez sem egy kisváros. De tényleg Oakwood, Downtown, Central Island, minden megtalálható benne, valamint még Hoboken is. Okay, drop me off here at the steps. Igen, itt mondja, hogy ezért a lépcsőknél álljunk meg. Szépen lelassítunk, leparkol úgy, ahogy kell. A képernyő akkor is elsötétedik, hogyha ugyanilyen tökéletesen parkolunk. Are you taken? I need to go to the hospital and you are. Igen, el tudna vinni engem a kórházba? Igen, esetleg. A szebben tudod kérni, nem úgy, mint egy utolsó tartékbúzi. Nézd meg, és igen, ez az, amit még mondani akartam, hogy abszolút nem tartják be az emberek itt a forgalmi szabályokat, hogy hát a kereszt abszolút nem tartják be, tehát megy, attól, hogy balra indexelni, nem biztos, hogy jobbra megy, tehát ilyen is előfordul benne, átlépjük a pirosat, akkor ugye tud jönni a rendőr, de mivel nem látok rendőrt a minimappon, amit most mondjuk sajnálatos módon tőlem nem láttok, ez egy ekkora minimap, mutatja az autókat, mutatja a rendőrt, mutatja a rossz fiúkat, és hogyha közel érünk, akkor a célpontot is mutatja, hogy hol kell megállni. És a bal felső sarokban, tehát a legutolsó ponton van még egy iránytű, hogy melyik irányba kell majd mennünk, amikor ez jelenleg így áll, hogy tudjuk a nőt. Nagyon jó. Igen, elgázoltunk egy embert, veszélyesen közlekedtünk. Fátsál már, automatára idegesít. Istenem. De annyi, jó, most én voltam a hülye, mert nem nyomtam meg a dudát, hogy eltakarodjon az útból. Mert megnyomom a dudát, akkor rögtön ez jól. Nézd meg, hogy belém jön ez az őrült. Mi van itt? Igen, az autó tökéletesen lakott van. Panasz nem lehet.
úgyhogy van kisebb ilyen metróhálózat, ami végig megy az egész városon, tehát A pontból B pontból nagyon gyorsan el lehet jutni, ha tudjuk, hogy merre akarok menni és merre éri meg. Úgyhogy szépen átadjuk a piroson. Amíg rendőrt nem látsz, addig igazán problémát nem lehet. Nézd meg, hogyha ott közlekednek, hát onnan lőtték ezek a jogosítványokat, búcsúból? Isten. És ez a másik, ami viszont egy hihetetlenül idegesítő dolog, tehát ahogy megnézzük az amerikai filmeket, ezeket a régi fajta filmeket, abszolút nem tudják, hogy hol mehetnek, hol nem mehetnek, mit tudom, hogy fogalma nincs a dologról, kihatjuk az út közepére, ilyen helyen is. Megáll, kimászik az autóm, és csaszog az út közepe felé. Nem csinálod semmit, csak egyszerűen megindul. A következő pozitívum a macskakő. Elmész a macskakőre, és ráz. Most is csak az autónak az egyik oldalát rázza, viszont pont elég ahhoz, hogy lassítson az autón, mert ugye nem erős az autó. Kimegyek közep, és alig akar gyorsulni. A villamos. Úristen. Na az aztán, ha a tank áll meg előtte, akkor se lassít. Nem, nincs az a pénz, amiért lassítson. Én most jövök rá, azért nem gyorsultam, mert 3-asban voltam, 30-nál. Lehet gyorsan hajtani, amíg 10-10-nek az utasok, hogy nem megy maga egy kicsit gyorsan? Így meg is halljátok. Ha, itt a rendőr. Szépen meg kell állni. A rendőr megfog. Beállítjuk az autót, kimászunk a kocsiból. Szépen meg kell várni, amíg oda jön, nem kell csinálnunk semmit, elengedjük a dolgokat, és akkor itt azért megbírságolnak. Na, ilyen egy bírságolás. Úgyhogy ennek van egy következő verziója, amikor le akarnak csukni, akkor egy bilincs jelenik meg középen, és van a rosszabbik verzió, amikor véletlenül előrántunk egy pisztolyt, és olyankor nem kérdeznek, azonnal lelőnek. Már ha tudnak. Tehát, hogyha ügyesek vagyunk, akkor nem lőnek. Na most mi van? Ja, ez a hülye hátra szállt be. Nem értettem, hogy mi a problematika. Nem ám, hogy elengedne vagy valami. Nem, itt ilyen kis versenyt tartunk a rendőrrel. Igen, fölveszük itt a harmadik utasunkat. Szépen megállunk itt a kórház előtt. Köszönjük, itt a zseci. És akkor várjuk a következő kuncsaftot. Igazániból ezek a küldetések nem nehezek, egyszerűek. Panasz nem lehet rájuk, tehát ilyen kis városismertetőként teljesen jók van, mert a kupunkba lehet rugatni az autót, és akkor forgókörébe lehet indulni. Figyelzünk itt nagyon, mert itt látjátok, itt volt az ember, nem csinál semmit, csak kiállt az út közepére és áldogáltott. Annyira figyelni kell, hogy az autót ne törjük össze, mert összetörjük, onnantól alig fog menni. Ezt lehetett látni az előbb is, de majd még egyszer meg fogom mutatni, szerintem a következő kiürítés sornál, meg bemutatom, mert szerintem el fogom így is úgy is bénázni. Jó, bal, jobb, és onnantól. Úgyhogy a váltó igazándiból könnyen működik, teljesen optimális. Na, ez nem is egy betlenes korrend. Tudom, hogy ez? Nézd meg! Jövök mögött, és soha halál nyugodtan kiszáll, mert tudja, hogy elrántom a kormányt. Viszont a táj, tehát az valami hihetetlen. És nézzétek meg, visszaadja a régi módi várost, egy gyönyörű híd, ez a víz az viszont nem olyan szép. Úgyhogy itt minden megtalálható. A jobbegér gomb az interakt gomb, tehát nem E van meg F, hanem itt jobbegér gomba. Azzal csinálunk igazándiból mindent, tehát ajtóindítástól a fegyver felvételig, A-tól Z-ig mindent. Van benne index, nyomjuk a kanyarodás gombot és érkezik indexelni, mert az muszáj volt bele. Tehát ez, hogy lassítok, szépen papásra, és már látjátok is, hogy
nyomta még a hülye gyerek, és már látjuk is ott az integető barátunkat. Gyere már! Szépen szabályosan megállunk. Hát ez nem jött össze. Mesélj az életedről, mit csinálsz. Ahogy né, megálltunk most már szépen. Itt a pénz. Csá. Vannak tehetetlen utasok. Igen, itt lehet látni, hogy hogy fordul a kormány, és az út közben egy természetesen lassabban. Befordítjuk és indexel. Szép, nyugodtan. Megyünk, mint a bolondok. Vigyázzunk az autóra, nem törjük össze, ez a személyük fénye. Hülye. Idióták, nem tudnak itt vezetni. Hoppá. Na igen, bocsánat, csak mit hisz tízzel értetek, csak tűzcsapó, 20 perc múlva úgyis eláll a víz. Eddig meg legalább a gyerekek élvezik. Vagyis akkor nem erőködik a motor, ilyen csöndesen. Na, gyerekek, az annyira jó. Van egyébként közben ilyen kis hangulatos zene, de azt nem állítom be, mert az fú, de 4 napja powerkodtam vele, hogy sikerüljön beállítani a hangot, és nem jött össze. Tehát vagy rohadtul hangos, vagy semmi nincs. Van ez a két választási lehetőség, és még a Windows alatt is hiába állítgattam, nem érdekelt, de tett a fejemre, ugyanúgy ordított. Most én is úgy vagyok, hogy lehalkítva kicsit, mert max hangerőn, hát ez nekem ordít a fülemben. És itt a kedves kis, nézd meg, hát kijön elém, jövök nyíl egyenesen, és kijön elém. Ott az meg kiszáll a kocsiból, mert neki ott, hogy jobb lesz az út közepén, hátra elgázolják. Úgyhogy szépen ledudáljuk az embert az útról, megyünk szabályosan. Úgy ne, igazán ebből is nem kormányzunk. Teljesen egyszerűen át tudunk szaladni. Egy hihetetlen kanyart vágtunk most le, csak úgy szólok. Ez egy brutális kerülő lett volna. És akkor viszont nehezebb lett volna beérni. Tehát most így még mindig van majdnem 5 percünk. Úgyhogy az idő az teljesen jól működik. Az idő az teljesen jól működik, tehát ugyanúgy, mint a való életben, ugyanúgy kattognak a másodpercek. Nem úgy, mint egy hard trackban, vagy egy Euro Truck szimulátorban, hogy hű megpajci. Egy másodperc, egy perc, vagy ilyenek, vagy akkor 10 perces küldetések vannak, mit tudom én. De vannak itt is érdekesebbnél érdekesebb küldetés. Menjél már! Nekem kell ledudálni az útról a gyökeret, mert nem tudja, hogy hol mehet és hol nem. Hihetetlen, nem tudnak az emberek vezetni. Fogalmuk nincs, hogy merre mehetnek. Már nem tudom elmondani. Az autóra panasz nem lehet, tehát nekem kifejezetten tetszik. Az út teljesen jó. Gyalogos hely, itt óvatosan kell menni. De régies, ezért villamosok, benne az emberek. Nézzük, elgázolja az embert, az ugrik egyet és megtalál. Ha nem vagy az emberrel szemben, akkor nem áll. Akkor nincs az a... Akkor nem tud félreugrani, mert hülye, mert olyankor nem hallja a dudát. Csak hogyha nyíl egyenesen szembe vagy az emberrel, onnan van a dudát és lőve hagyva. De szembe fordulok vele és hopp, már ugrik is. Fuck logik. Na mindegy. Ja, és egyébként a dudájára rendben is szól. Le lehet dudálni az összes embert a járdáról. Nézzük, mennyibe messzebb volt már, azt mégis elugrott. Úgyhogy igazándiból ez az utolsó ilyen kis küldetésünk, ilyenkor értem ennél Lidl Italiba, azt hiszem. Igen. Na, és most nem is szenved az autón, az 3-as az pont tökéletes. Hopp, és már is azért kattog a kilométer óránk. Egyre gyorsul, és most már egy igazából úgy néz ki, mint a szupra, amikor leszabályoz. Nem, az most néz ki.
Supra-nak ugrál ennyire azért a fordulat szemmérője, amikor szabályzáson pörög. De azt tud ilyet csinálni. És én vagyok ledudálva, tök szabályosan közlekedtem. Ügyné, ez az gyönyörvédé, nem fog. A váltással az egyetlen probléma az, hogy el kell engedni a gázt ahhoz, hogy, hogy úgy váltsunk, hogy ne, hogy ne ugorjon egy hatalmasat az autó, ugyanis érzékeli, hogy hop-hop, hát igen, nyomod a gázt, úgyhogy akkor miközben kuplunk, csinál egy ilyet. Mikor elváltunk, akkor van egy ilyen. Én mondjuk most csak a kuplungot nyomkodtam, de, de ugyanez a szitu. Ennyire elfogy az előző autóból. A kínai negyed. Minden megtalálható, hogy gyerekek. Lezárt utak, kátyúk, minden van. Ez hihetetlen ez a játék. Az a korához képest hihetetlen. Igen, a legrosszabb az, amikor itt kezdek kiszaladni az út közepére az emberke. Zebrát nem kell benne keresni, az olyankor még nem volt főtalálva. Istenem, haladjunk már. Utálom ezeket a küldetéseket, ezek voltak a legrosszabbak. Dög, unalmas, semmit érő. Bevesszük a kanyart hihetetlen pontossággal. Hibátlan. Sikerült a küldetés. És akkor Tomi kijelenti, hogy legyen egy kávészünet. Az most már rám is rám férne. Van egy kávészünet, ahol megtámadnak minket csúnya bácsik. És igazából táncikálni kell jobbra-balra, hogy nehogy véletlenül eltaláljanak. Na igen, szép nyahátba lőttek. Az a jó, hogy lehet látni rajtunk azért a sérüléseket egy idő után. Tehát nem az van, hogy, hogy mint egy GTA-ba, hogy szétlőttek, de a testünk épp. Tehát jó, mondjuk az a régiekben volt, de... És hogyha tudunk haladni, akkor igazából egy ideig nem érnek utol. Halljuk még a pisztolylövéseket egy ideig, de... Olyankor egy kicsit gyorsabban tudunk haladni. Ki is kell használni. Hogy tetévednek. Ugye nem tudom, még történt. Nagyon kell szaladni, le kell őket rázni, el kell futni Szaleri bárjába. Mondom, az irányítás az ilyen az alap. Tehát ez így kezdődik, van ugrástól guggolásig minden. Mondjuk a guggolást azt most azért nem mutatnám be menekülés közben, ez elég hülyén néz ki. Futni alapból fut, tehát van benne sétálás és a shift nyomásával, de mert ilyenkor ugye nem azt kell használnunk. Tehát így sétál. Egy kis szolidan. Viszont sikerült szerintem őket elgázoltatni. Egy kis jobbufok is zene. Sikerült, megjöttünk, igazán egyszer belenklődtek. Teljesen jó. Itt van a két rossz ember. Ja, megvan, oké. Hát szerintem az egyik ténylegesen elkezdődik. Némi, hallod, Némi, kukkolom. Öljük meg. Jó. Ilyen párbeszéd el tud képzelni. Hallod, te mit képzelsz magadra? Mi? Na, Luigi meg kijön értünk. Kukkol még valaki? Megölhetünk valakit? Nem? Senki? Akkor zárjunk be. Hágyjuk a túróba. Igen, Salieri emberei ajánlottak egy üzletet, hogy ezt meg kell bosszulni, és ők egyben segíteni fognak. Kapunk autót, kapunk azért cuccokat hozzá, Molotov Party szerintem elmond sok mindent. Hogyan kell megbosszulni, megkapjuk ezt a hihetetlen Ford Condort. Egyszer használod a játékban itt és most, soha többé, annyira szar. Ez nem megy. Ez az autó irányíthatatlan, gyenge, lassú. Úgy vigyázzon rá, mint a szemed fényére. Nézd meg! 45 alig írja kettesben. 60 egyébként a végsebessége. Nincs is több sebesség, 2. Lehet hallani, hogy csapkodom itt a felváltás gombot, hogy semmi eredménye.
Sehol, sehol. Már most füstöl az autó. Nagyon jó. Nem, mert remélhetőleg 8-as tettem bele. De a 8-as van az első kerékből, mint a rongy. Oké. Okay. De még megy. Úgyhogy semmi probléma. Jó van, még nagyon lassan, hogy tud gyorsulni. Oké, okay, talán ki tudunk csusszanni. És akkor így legalább tudunk haladni. Nem fogunk megállni. Itt a rendőrökkel annyira nem kell törődni még, mert ezen a környéken nem piszkálnak minket. Majd fognak természetesen szekálni, de hál' Istennek nem most. Nem most itt, nem itt. Kamera nézetekből mindennek található volt. Ez az egyik kedvencem. Fura pedig nincsen 8-as a kerékben. Relatíve megállunk a hídnak a közepén, mert nem bírunk tovább menni. Ennél az autónál a gyorshajtástól nem kell félni, mert ez nem megy annyit. Ez kihúzza a 40-et, és már ott üveghangon megy. Nézzétek, hogy most vagyunk 35 mérföld per óra, és már most kéne elváltani, de már nem lehet, de nincs hova. Ha nézzétek meg, hogy a végsebesség, itt meg is akadt a kilométer, vagy a fordulatszámmérő. Megállom, füstöl az autó, mint ha muszáj lenne, igazán, de most meg. Veszélyhez meg, hogy kellett, kitört a szerverről. Innentől most már nagyjából a kettes, ez fölösleges, mert igazán fog benne már hajtani. Szerintem majd a jó, hogy nem sír az autó annyira. De nincsen probléma, még megy. Volt már olyanra példa, hogy nekem úgy kellett hazatolnom szegény Pólit, mert nem tudott menni az autó. Nagyon jó játékállás elmentve, innentől a túl sok problémák nem lehet. Meg se kérdezzem. Fogalmam nincs, hogy miben akadtam el, de... Oké. Okay. Leállítjuk a motort, kimászunk a kocsiból. Úgyhogy szépen becsaszokunk hátra és összeverjük Morello emberét. Igen, ő a rossz ember. Elkezdjük felhúzni, ilyen kis erőmérő. Bikából 5 leverünk neki. Kész, pont, együttéssel, instant kill. Oda tudunk menni, föl tudunk venni tőle cuccokat. Hihetetlenül kellene is fog. Megdobáljuk itt az autót Molotov koktéllal, nagyon jó. Nem szabad lőni, mert ha lövünk, azonnal meghallják is. És úristen, de ezt nem hallják meg. Forognak a gyerekek, mint a ringvispia. Oké. Okay. Semmi probléma, itt addig verik az autót, hogy használhatatlan legyen. És akkor egy ilyen utolsó, végső csapás. Piff! Ész is vagyunk. És küldi, hogy menjél vissza Szaleri bárjába, elcsorjuk itt az autójukat, hogy... véletlenül se legyen bármilyen probléma. Nézd meg másikhoz képest. Megindult, megy, mint a bolond. Remek, most akadtam fel. Oké, menni fog. És akkor szépen potásan megyünk. Megnézzük itt. Cimbora olyan merre van? Lehet, hogy megelebb elvendít. Hát tudta, biztos tud benne, hogy ilyen első ezzel fogom csorni az autót. Ott megy, igen. Követni kell, mert nem tud menni fölfelé a hídon, és tolni kell konkrétan. De szép ez az autó.
miért így kell közlekedni, nem fogom sose megérteni. Úgy né. És akkor hogy toljuk végre, ilyenkor már inkább csak próbálja megfékezni az autót, mert érzi, hogy veszélyben van, és úristen. De szerencsére nem olyan hülye, úgyhogy hazafelé tart, tehát úgy kormányoz. Viszont dombol lefelé is toljuk, és egyszerűen nem tudunk gyorsulni, szinte semennyit, mert fél. Fél a gyorshajtástól. Itt viszont igazából már nincsen kérdés, tehát itt tolom neki, mint a hülye. Tetszik, nem tetszik. Apá. Jól van, ennyi belefér. Szépen lassan követjük, mert már menni nem bír. Szépen rákapcsolódom. Hop. Azaz ott meg elgázoltak valakit. Okos tojás, azért mennünk a hülye. Na, azaz felgyorsuk a fegyverre. Ne kormányozzál meg jobbra-balra, hogy nagyon hülye gyerek, neked segítenék. Figyelj, tehát furcsa mód a világítás az egyetlen, ami ilyen kisebb szokatlan dolog, hogy átvilágítunk az autón. Úgyhogy errefelé viszont nagyon sűrűnni fogunk. Viszont a Molotov party sikeresen létrejött. Ez gyerünk, bébé. Gyerünk, bébé, föl fogsz menni. Oké, siker. Teljes a siker, macska kövönc konkrétan megáll. Tudjuk neki tolni, mint a hülyenek. Hát gyerünk, bébé, benni fog. Ez az, gyerünk, szóci makos. Na most nézzétek meg, saját magától ennyire tud menni. Az egyesbe letolom az útról. Három autót, az vonatozzunk, gyerekek. Kicsit úgy érzem, beszélik a tök. Bocsitosra. Kevés ilyen segítőtársak találsz. Tönkre az autó, beülöd másikba is hazatol. Ez az. Nem bírunk többen menni, meg is jöttünk. Szépen beparkolunk. Póli az összes szabályt betartja, itt már nem kapkodjuk el a dolgokat. Ráállítjuk az autót és kimászunk belőle. El kell tenni a pinyót, mert nyomunk egy hát és akkor üres kezek. Empty hands. Úgyhogy igazándiból ilyen a játék. Itt írja is, hogy tiszta jók voltunk. Nagyon jól sikerült minden. Elindulunk körbe. És most kapunk egy elég hosszú küldetést, ahol két társunk fog segíteni. És már természetesen a maffiához híven már szép öltöny, kivasalt haj, már csak egy kis mink hiányzik. És el kell szaladni Vincenzohoz, aki ad nekünk fegyvert, méghozzá szerintem az egyik legrosszabb fegyvert a játékban. Hey Vincenzo, I need some kind of gun. Hey Tom, I think this will do the trick. Igen, itt már mindenki ismerzi, mindenki cimborázik velem ezerre. Vincenzo úgy húzza elő a magnumot ezzel alól, az asztal alól, mint a rongyit. Tehát ezek annyi van, mint a pusztulat. It should work. I wasn't planning on using it anyway. Thanks. Igen, itt oda megyünk, jobb egér gomb, és akkor fölvesszük ezt a pisztolyt, ezt a modellt.
Semmi más nem található, tehát itt olyan nincsen, hogy ezé, hogy bármi más. Így kell jönni Ralphihoz, beszélnünk kell vele. Me and the boys have got a job to do and I need some wheels. Hey, I sorted out what you brought me. Dadog. Muszáj volt. Dadog. Miért dadog? Good motor, Tom. It has almost 60 horsepower and goes a good 75 miles per hour. He has four speeds and brake servo. Simply beautiful. Also, I had a look at how you could best. És akkor Ralphival igazából azért kell beszélnünk, mert megtanít minket autót lopni. Lesznek küldetések, amikor kifejezetten autótolvajlással fogunk foglalkozni. És akkor itt írja is, hogy megmutatja, hogyan kell a Falconert ellopni, amink volt eredetileg. Igenis, itt mutatja ezekkel az ilyen kezekkel. Nem nehéz, igazán ilyen Lego kéz feeling. Tehát csinálsz egy ilyet, és kész a pogácsa. Na jó, jó, tudom, szar poén volt. Thanks, Ralphie. És akkor itt, ja igen, itt folyamatosan nyomni kell, mert ő egyszer megmutatja, hogy hogyan kell föltörni, és utána nekem föl kell törnöm. Tehát, fuck logik. De mindegy is. Szépen kirobogunk, értük. Két társunkat összeszedjük. Igen, amint megállunk, a kézifék az automatikusan be van húzva. Tehát azt jelzi, parkoló üzemmódban vagyunk. Itt még map sincs most. Ezért. Úgyhogy eljutok nektek egy adott pontig. És pont. Ugyanis ez sajnálatos módon egy hihetetlenül hosszú küldetés. Azaz már nem full HP-val kezdjük a küldetést. Nagyon jó. Nagyon jó. Hihetetlen. Én úgy örülök neki, hogy hát brugásnak. Semmi baj, most már tudom, merre járunk. Aha, rossz irányba indultam el. Sose volt probléma. Okay. Már nem húz annyira az autó. Most elmegyünk igazából, veszünk le egy nagy rakás pénzt, és utána ki kell menni a városból egy ilyen kis motelból. Rendben nincs. Mindentől nem érdekel. Nem, hihetetlenül le kell lassítani ahhoz, hogy úgy tudjuk bevenni a kanyart, hogy nagy bármi probléma legyen. Avarezzeni. Igen. Itt le kell parkolni, hogy minél egyszerűbben tudjon majd visszajönni. Szépen lassan. Gyerünk, menni fog. Ez az. Oh, gyerekek, szóval tökéletes parkolást. Azaz. Szerintem észrevehető, hogy hol jöttem be. Jó van, hát ez legyen a legnagyobb problémánk az életben. Megnyomjuk a jobb ögéri... Azt hittem, hogy gyorsan végzett. Nézzétek meg ezt a várost. Ez tényleg a 30-es évekbeli város. Hát tényleg így nézett ki szerintem. Itt is van. Bocsánat! Hát, toljád már rám azt a szarolat! Belenyűlített ez a tragacsal! Hát így ennyi, nézzük, nem tudnak közlekedni, fogalmuk nincs, mert nem belehajt az őrű. Legalább azért tudom, merre kell menni. Legalább is sejtem. Abba kell mérni, hogy fölfordulnak balra. Az lesz.
Szépen lassan, hát igen, már látszik, hogy sérült az autó. Semmi probléma, mert egyébként ebben a Falcon Airben több erő van. Sokkal jobban gyorsul. Viszont a városon kívül is van rendőr. Amit furcsáltam, hogy mit csinál az ott? És megbírságol gyorsajtásért. Na most mentünk el egy mellett. Még jó, hogy nem mentem bele. De abban a pillanatban börtön járt. Ó, édes Istenem, tényleg még el kell vinnünk izét is. Szemet is valahova, itt a tudva, ahol az utolsó utasunkat vittük a taxizásnál. Jó, semmi probléma. Kihajtadom a bolond. Viszont annyi van pozitívum, hogy ők már nem piszkálnak azért, hogyha elgázolok valakit. Tehát, mint például itt kicsi kedves nénikét. Mivel kezdetek, kicsit neki kell futni, hogy nehogy megoroljon nagyon az autó. Igen, összetörtem, vigyáztam volna rá, ha tudtam volna. És kifelejtettem, hogyan kell. Semmi baj, semmi baj, semmi baj. Ázaz, na itt megyünk most éppen az ő kis vasút alatt. Jó, mondjuk itt most nem lett volna problémá belőle, hogyha beleszántok. Nem csak nem megfordulok, mert úgyis arra kell mennünk. Szépen. Óvattal. Felparkolunk a nénére. Lefogjuk neki addig. Érezd a füstöt! Szívd a gázt! Még él? Még él? Azért túl meleg, hogy nem tud az autó. Ide ment a Póli, vagy Sam, mit tudom én. Szégy a füstre, szégy! Igen, ilyennel is találkozunk, mikor karambol van, nem tudják a kreszt. És ki hova menjen. Na, meg is jött. Lepörgetni egyébként az autót tök fölösleges, mert amint leszállunk a kuplungról, ugyanúgy elfogy belőle az erő. Semmi baj, semmi baj. Semmi baj, menni fog. Ázaz, gyerünk, bébi! Meglászta 40! Ázaz! Megyünk, mint a bolond! Igen, itt is nem tudja, hogy kinek van elsőbsége. Sárna bele. Figyelj, papa, kijöttél elém, büntetőssel. Felasz. Ilyenkor hál' Istennek nem megbírságolnak, azonnal lecsuknak. De nem azért, mert elgázoltam, hanem azért, mert ott hagytam. Úgyhogy, jaj Istenem. Na, gyerünk. Azaz. Igen, itt már ki van nyitva a város széle. Erre jöttem volna eredetileg, mikor a kórházhoz kaptuk az utast. Erre van a reptér. És amint elhagyjuk a várost, onnantól már lehet menni többen, mint 40. Jelzés a térkép. Tovább a térkép nem jelez semmit. Tehát csak a várost lett megrajzolva a térkép ügyileg. Onnantól elfogyott a világ. Itt nézzük itt csak. Puty! Autó szikeri mit? Elhagyjuk a várost, én neki tudom menni. Jó, most már nem fogunk sokkal többen menni. De most már milyen itt a stráda. Hibátlan. Mint amikor itt kint találkoztam a rendőr és megbírságolt gyorshajtásért, hát ez hihetetlen volt. Én csak néztem, hogy kinek képzelettem magad. Nézzük, eljöttem mellette 50-nel. Hogy? Bírság, gyorshajtás. Szépen kimászunk a kocsiból. Fújja a sírja, de pisztolyjal a kézben. És akkor itt tutul nekünk. Okay,
Annyiszor bírságolnak meg, ahányszor akarnak, igazából senkit nem érdekel. Front. Front. Beindítjuk a csacsi mobilt és már megyünk is tovább. Ja. Ne akarja letolni az útról, mert nem fogsz. Hülye paraszt. Itt is ennyivel szabadna menni. Ki volt ez a hülye, aki ezt kitalálta? Már régen vagyunk városon belül, városon kívül is lehet többen lenni. Igen, ide jövünk. Jó, ordinári rutin. Rutinus küldetés, vagy valami ilyesmi. Itt igazándiból annyi a sztori, hogy eljövünk tankolni, meg eljövünk, elhozzuk a pénzt ebbe a motelba. Ez egy elég hosszú küldetés, viszont hihetetlenül akciódús. Úgyhogy ezt még bemutatom nektek, ez miatt egy kicsit hosszabb lesz a videó. De ez egy nagyon jó küldetés lesz. Úgyhogy mi elméletileg csak sofőrként vagyunk a maffiában. Természetesen hol gyújtunk rá benzinkúton? Úgyhogy mindjárt halljuk itt a legfontosabb dolgot. Genuine Motor Oil. Ezek a kis füstkarikák, ezek tök jól néznek ki. Na. Történjen már meg. Mire vársz? Na, oké. Shit! Bastards! Tommy! I took one! Tommy! It hurts! Jesus Christ, Polly! Tell Salieri from here on out this place is ours. Ugye Morello emberével próbáltunk itt izé. Don't come back here, you'll end up in worse shape than your friends. Get Sam! They want to beat some information out of him. Get him out of there. But I gotta get you to a doctor. That'll wait. First, get Sam. Igen, el akarjuk vinni Dokihoz, leszorom. Első, Sam. Screw regular routine. És akkor itt igazándiból a küldetésünk, mentsük meg Samet, de! Ezzel már játszottam, ezzel az autóval próbálnak majd megmenekülni. Elsődleges küldetés, kilőni a kerekeket. Mert akkor természetesen, amikor menekülni próbál, nem lesz vele problémánk, az ellel törtünk újra. Szépen megindulunk hát, és nagyon kell futni, mert jön a kutya. Igen, régi küldetés, annyira szerettem. Fölveszünk a legfontosabb fegyvert. A koltot. Ez a legjobb fegyver. Na jó, azért ez se panaszkodhat. Körbe kell néznünk. Megvan minden, 84%-on vagyunk. Be kell nézni mindenhova. Itt egy medikit. Kelleni fog, de nem most. 84%-on még igazán, de most szerintem nem panaszkodok. Arra kéne rájönnöm, hogy mi a googolás. Mert az most nekem nagyon fog kelleni. Crouch. Left control, nem a right control, te. Ilyenkor már ugye eleve céloz. Ó, viszont hát hülye vagyok. Semmi. Hát de ott látom a koltot. Fegyver fura feltöltve. Nézzünk szét.
Ezzel pötyögtetik szépen. Alá nyugodtan le lehet lőni mindenkit. Thompson fölvéve, újra töltünk. Mentes bácsi! Ezt a halált, gyerekek, ez! A mesterlövészben nem volt ilyen jó halál, komolyan mondom. Oké. Colt fölvéve. Magnum fölvéve. Visszaváltunk szépen a Coltra. Egy kedvenc fegyverem, nem túl erős, viszont... Viszont pont az van. Get up, Sam. It's over. He really went to work on you, buddy. Let's go. It's nothing. You'll be all right. Doctor will put you back together again. You're tough as nails. Piff. Azért az ütés volt a köbben. Shit. Ez egy olyanféle boss. Colt detektív speciál. Jó, és most megyünk fel szépen az első segély dobozért. Kelleni fog. Fülke töltődnünk. 78, hát jó, én azt hittem 100-ra töltünk. 6 per 6. Ő. Vigyük tovább. That's it. I'll get you back in the car. Everything will be okay. Don't move, scumbag, or I'll fill you with holes. Come on. Just try it. You won't get past me. Sure thing, buddy. Just stay cool. Everything's okay. Just go. No problem. Again. Just try it. No. God. Get him. Igen, kapd el gyorsan utána. Igen, látjátok, hogy ezért kellett kilőni a kerekét. Az egyetlen probléma, hogy az én autóm is össze van törve. Én sem leszek egy vadászpilóta. És most szépen el kell kapnunk. Hibátlan, innentől nem lesz nehéz dolgunk. Természetesen pontosan ugyanolyan hülye, ahogy el tudjuk képzelni. Megy, mint a hülye. És követően nem tud. Itt nálam nem volt más választásunk. Oké, és megvan a küldetés. Úgyhogy Act 1 megvolt, 1938-ig folytattuk tevékenységeinket. Úgyhogy és ennyi volt, ezt akartam most nektek bemutatni, srácok. Ennyi volt már a Mafia. Remélem tetszett. Úgyhogy ha tetszett a videó, lájkoljátok mindenképpen, valamint hogyha eddig nem tettétek, megiratkoztatok fel a csatornámra. Kérdéseket, válaszokat minden terén elfogadok, úgyhogy remélem majd fogtok kérdezni is. Nagyon szépen köszönöm, hogyha végignéztétek. Sziasztok!